Sziasztok! Ebben a videóban ezt a Vevortól érkezett többfunkciós hegesztőgépet fogjuk megnézni. Az elmúlt időben elég sok hegesztőgép volt nálam különböző márkákból, de a Vevortól még nem, és ezért megbeszéltem velük, hogy küldjenek már egyet, hát ha a csatorna nézői közül van, aki kíváncsi rá. Ez a gép, ez elég nagy ahhoz, hogy 5 kilós húzaldobot be tudjon fogadni, 200 amper maximális áramerősséget tudja a bevont elektródás módszert, tudja a védőgázas fogyóelektródás és a védőgáz nélküli porbeles húzalos módszereket is, sőt tud avit is, ráadásul az alapcsomagban az avihoz pisztoly is van, és mindez most kuponnal 100 000 forint alatti áron. Ebben a videóban megnézzük, hogy milyen minőségű és mit tud pontosan. Tartsatok velem! You'll find a little bit difference in the ways and the saying of them, but the song is the same. Willie Dixon. Well, I don't know if your love is true, but I do know that I do love you. Csak nagyon gyorsan, hogy mi van a csomagban. Itt van maga a gép, ilyen fekete és narancssárga színben pompázik. Van a csomagban egy ilyen, hát ez szerintem ez a salakoló kalapácsnak meg a drótkefének a karikatúrája. Ezt mondjuk vegyük úgy, hogy mintha nem is létezne. Szerintem egy ilyennel nem lehet normálisan dolgozni, de egy normális salakoló kalapács nem drága. Van még a készletben egy ilyen szemüveg. Nem tudom, hogy ezt mire képzelik, hogy igazából ebbe kéne hegeszteni, vagy nem tudom. Szerintem ilyen napfogyatkozást nézni esetleg jól lehet, de én azért nem javasolnám, hogy ilyesmibe hegesz. Úgyhogy ez mindegy, van hozzá. Mind a három hegesztési módszerhez, amit tud, mind a háromhoz megvan a pisztoly, illetve az elektródafogó is, tehát nem az van, mint általában a többfunkciós gépeknél, hogy pluszban lehet hozzávenni avipisztolyt, általában nem szoktak adni az ilyen viszonylag olcsóbb kategóriás gépekhez. Ehhez itt van, ezt is ki fogjuk majd próbálni. Meg ezen kívül itt van a fogyóelektródás pisztoly, és itt van az elektródafogó, illetve a testcsipesz a bevont elektródás módszerhez. Ugye mivel ez a gép gázos módszereket is tud, ezért a gázhoz van egy ilyen gáztömlő, meg van itt az alapkészletben néhány bilincs a gáztömlőhöz, meg egy ilyen kis szerszem, illetve van ebbe a pisztolyba egy 0,8-as áramátadó, meg még 2-t adnak hozzá tartalékba, és ami még plusz, hogy egyből el lehessen kezdeni vele dolgozni, az ez a porbeles húzal, egy ilyen kicsi 1 kilós tekercs jár hozzá alapból. És itt a gép hátulján látszanak is a technikai paraméterei. Nyilván én nem fogok mindent elmondani, hogyha érdekel, akkor berakom a gépnek a linkjét a videó leírásába, ott meg tudod az összes paramétert nézni. Először a védőgázas hegesztéshez összerakom, én azt szoktam a leggyakrabban használni, de majd a többi módszert is megmutatom. Gyorsan rákötjük a gázpalackra. Egész combos, ilyen gumírozott kábele van. Kelleni fog bele húzal. Ez a gép tud kicsi, ilyen 1 kilós dobot is fogadni, de úgy van kiképezve meg, hogyha a méretéből adódik, elég nagy ahhoz, hogy be tudjon fogadni 5 kilós húzaldobot, úgyhogy én egy olyat fogok használni, egy fém tengely, ennek a tekerőnek is egy fém anya van a belsejébe, viszonylag normálisnak tűnik, és akkor egy ilyen 0,8-as húzalt használunk. Közben ide befűzöm már a húzalt, mert nem szeretném, hogy úgy járjak, hogy letekeredik a fenébe. Volt már olyan. Innentől kezdve, hogy
Rácsogtok a hozal továbbító görgőt, innentől kezdve már jó eséllyel nem fog letekeredni. Itt van a pisztoly csatlakozójánál egy ilyen kis műanyag fedél, hogy szállítás során ne tudjon belejutni a kosz, meg itt a pisztolynak a végén is van egy ilyen védőkupak, hiszen itt nem szerencsés, hogyha itt összekoszolódik, mert ugye itt tömítenie kell. Hát ezt csak egyféleképpen lehet összerakni, úgyhogy ezt igazából nem tudod elrontani sem. Ez a gép is olyan, hogy lehet a polaritást fel lehet cserélni, tehát lehet egyenes és fordított polaritással is használni. Ugye ez azért is fontos, mert a porbeles húzalnál például egyenes polaritást, a védőgázas hegesztésnél pedig fordított polaritást kell használni. Egész halk, nem igazán üvölt a ventilátor, ez egyébként örvendetes, mert vannak olyan gépek, aminek baromi hangos a ventilátora, és azért az hosszú távon nem igazán vicces. Van itt ez a gomb, ami kifejezetten azt a célt szolgálja, hogy a húzalt tudod vele nyomni. Már érzem, hogy jön. És itt van. Természetesen, mint minden ilyen gépnek, itt a húzaltovábbító görgőnek a feszességét, a leszorító erejét lehet állítani. Ezt érdemes alapból egy ilyen középértékre állítani, de érdemes úgy beállítani, hogyha esetleg valami miatt belesülne az áramátadóba a húzalnak a vége, vagy valami miatt megakadna, akkor itt megcsúszson a görgő, és ne kezdje el itt belül a munkakábelnek a belsejébe összegyűrni a húzalt. Na és akkor nézzük meg a kezelőszerveit. Hát itt van fönt egy kis kapcsoló, amivel a bevont elektródás és AVI, valamint a fogyóelektródás módszerek között lehet váltani. Van 3 tekerőgombja, ez a felső, ez a bevont elektródánál, illetve az AVI-nál állítja az áramerősséget. Ez az alsó 2, ez pedig a fogyóelektródás módszerekhez való. Az egyik az a feszültséget állítja, amit itt ezen az alsó kijelzőn ki is jelez. Ugye egészen 11,7 és 25,3 között lehet állítani. A másik pedig a fogyóelektródánál az áramerősséget, illetve ezzel egy algoritmus által összehangolva a húzalsebességet lehet állítani. Az áramerősséget jelzi ki, ebben az esetben 28 és 204 között lehet állítani. Egyébként hivatalosan a gépnek a leírásában az szerepel, hogy 30 és 200 amper közötti áramerősséget tud. Bizalomgerjesztő, hogy a hozaltovábbító mechanizmus az fémből van. Itt a fedélnek a belsején meg van egy ilyen kis útmutató, hogy melyik hegesztési módszernél mit hova érdemes dugni. Annak, aki teljesen kezdő, annak itt a legalapok rajta vannak egy ilyen kis tájékoztató matricán. Akkor nézzünk egy hegesztést. Először korgonvédőgáz. Gyakorlatilag ez lesz az első hegesztésem ezzel a géppel. Azt itt egyből meg is tudtam figyelni, hogy automatikusan van egy kis gáz utánáramlás, tehát nem zárja el azonnal a gázt, hanem egy ilyen fél másodpercig körülbelül még lehet hallani, hogy engedi. Ez ugye előnyös, hiszen olyankor még a forró fémet megvédi. Nem állítható ugyan a gáz utánáramlás mértéke rajta, meg tulajdonképpen semmi más nem állítható azon kívül, amit itt az előlapon lehet állítani, de úgy tűnik, hogy gyárilag jól van beállítva, meg egyébként a húzal visszaégés is, tehát látszik, hogy körülbelül egy olyan
7-8 mm-re az áramátadónak a végétől van a hozalnak a vége visszaégve, tehát az is, a hozal visszaégés is gyárilag egy megfelelő értékre van állítva. Figyelj, teljesen jó. Az igaz, hogy ahogy mondtam, alapból tudnod kell, hogy az adott fém vastagsághoz, illetve hegesztési munkához milyen feszültség és áramerősség szükséges. Az is látszik, hogy én megfelelően állítottam be, tehát nagyjából ehhez a 2 mm falvastagságú anyaghoz ez a 90 A és 19 volt ez megfelelő, de majd mindjárt megmutatom közelről is, teljesen jó ez a varrat, így elsőre is. Na akkor nézzük a legtöbbek által leggyakrabban használt módszert, a bevont elektródát. Gyorsan átszerelek hozzá, a pisztolyt már leszettem, természetesen a munkakábel is jár a géphez, hát ez se hosszú, nem tudom, egy 2 méteres, de igazából itt a műhelyben elég. Én a bevont elektródához általában a fordított polaritást szoktam javasolni, tehát amikor az elektródafogó a pozitívban van, ez valamivel mélyebb beolvadást idéz elő, és akkor ESAB Goldrox, én ezt szoktam mostanában használni. Ennek azt írja a gyártó, hogy 60 és 90 A közötti áramerősséggel érdemes használni, úgyhogy szerintem ehhez a 2 mm-es anyagvastagságú zárt szelvényhez egy 70 ampert beállítunk, aztán majd meglátjuk. Ugye itt az elején át kell kapcsolni MMA, tehát bevont elektródás módba, és akkor itt mutatja az áramerősséget, ezzel a felső tekerővel lehet állítani, szintén 200 amperig. Mondjuk akkor nézzünk egy 70-et. Több ampert szeretne. Nehezen indult be a dolog, de valószínűleg azért, mert ebbe a gépbe ezek a hot start meg arcforce funkciók valószínűleg nincsenek, és ezért egyszerűen az elején és az ívgyújtásnál is jobban oda kell figyelni az elektróda munkadarab távolságra, meg utána a varrat vezetése, varrat készítése közben is jobban oda kell figyelni. Egy picit elszoktam már ettől, mert mostanában olyan gépeket használtam, amik ezeket a funkciókat tudták. Ugye a hot start az, ami az ívgyújtáskor egy picit megemeli az áramerősséget, hogy könnyebben létrejöjjön az ív, az arcforce pedig folyamatosan kontrollálja az áramerősséget egy bizonyos határon belül, hogy stabil maradjon az ív, megkönnyíti az ember dolgát. Szerintem valószínűleg ebben a gépben nincs, a leírásában legalábbis nem szerepel, és emiatt egy picit nehezebb vele a bevont elektródával hegeszteni, de valójában a régi trafókhoz képest jóval könnyebb, és tulajdonképpen lehet vele normálisan, csak egy picit több gyakorlást kíván, de
néhány próbálkozás után már nekem is teljesen jól ment. Tehát működik vele a módszer teljesen jól. Na, közben átszereltem Avira. Mint mondtam, van hozzá egy ilyen Avi pisztoly is. Ez egy olyan pisztoly, ami az áramot a gépről kapja, viszont van külön egy gázvezetéke, amit pedig közvetlenül a palackon lévő reduktorra kell rákötni, és itt a pisztolyon van egy kis szelep, amit megnyitva manuálisan lehet szabályozni a gázáramlást. Arra azonban figyelni kell, hogy Wolfram elektróda az nincsen a csomagban, úgyhogy egyet itthon a szekrényből elő kellett kapnom, és azt tettem bele. És kipróbáljuk, hogy ezzel is hogy működik. Egy ilyen 90 amperrel, egy 2,5 mm-es hozaganyag pálcával erre a 2 mm falvastagságú zárt szelvényre húzok egy csíkot. Ja, és ami még nagyon fontos, hogy hát ez tulajdonképpen az alap Avit tudja, tehát nem tud ilyen nagy frekvenciás ívgyújtást, meg semmi flancot, alumíniumot se lehet vele avizni, hanem ez az érintős, angolul lift-tig, tehát ilyen koppintós ívgyújtású legegyszerűbb módszer tudja. Igazából háztáji körülmények között ez is nagyon sok mindenre elég. Hát én nem vagyok egy nagy avimester, életemben néhányszor aviztam eddig összesen, de ez alapján, a varrat alapján, amit itt most tényleg első körbe, az első beállításokkal csináltam, ez alapján azt nyugodtan ki lehet jelenteni, hogy egyrészt nem vagyok túl eléggé gyakorlott, másrészt azt viszont szintén ki lehet jelenteni, hogy ez a gép tudja a módszert, normálisan működik. Well, kiss me sweet and squeeze me tight. Ár-érték arányban szerintem ez a gép nagyon rendben van, főleg, hogy az 5 kilós dob is belefér, tehát valójában gazdaságosabb hozzá hegesztőanyagot vásárolni. A védőgázas fogyóelektródás módban kifejezetten, már elsőre kifejezetten szép varratot lehetett vele csinálni, tehát az a funkciója nagyon jól működik szerintem. Az Aviban én vagyok a gyenge láncszem, nyilván egy nálam ügyesebb ember sokkal szebb varratokat tud vele csinálni. Arra is képes, a bevont elektródát is tudja, tulajdonképpen azzal sem volt semmi problémám a kezdeti ívgyújtási nehézségektől eltekintve. Így építési minősége normális, a húzaltovábbító mechanizmus a fémből van, az, hogy van hozzá Avi pisztoly az alapárban, az szerintem egy jó extra. Berakom a videó leírásába a linkjét, ahol meg lehet nézni a paramétereit, meg is lehet venni. Most van egyébként a Vevoron egy 5%-os kupon, amivel 100 000 forint alá már bemegy ennek az ára ingyen szállítással. Szerintem annyiért tök jó. Remélem ez a videó hasznos volt a számotokra, ahogy a többi is. Hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor most azonnal tedd meg, mert jönnek még hasonló érdekes videók a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!